Te tudod, milyen bringával tekerhetsz terepen és aszfalton is kényelmesen? Korábban különböző terepviszonyokra érdemes volt különböző kerékpárokat választani, most pedig a Gravel egy tökéletes átmenet az országúti és a Montik között. Megmutatom nektek a Cross legújabb Gravel kerékpárját, ez egy Esker 2.0-ás, egy idei 2026-os modell. Mutatom, egy nagyon könnyű alumínium váza van, és egy gyönyörű részszínű festést kapott, ami mat, de bizonyos helyeken, például itt a villánál fényes felülete van. Belső kábelelvezetést kapott, és egy karbonvillát, hogy a legrázósabb utakon is könnyedén átsuhanj. A Shimano hidraulikus tárcsafékek biztosítják a legjobb fékerőt, ezen kívül pedig egy 1x10-es Shimano Qs váltórendszert kapott, ami nagyon jó áttételtartományt biztosít, és egyszerűen, könnyen kezelhető. Egy Schwab G1 Comp gumival érkezik, 45-ös gumival, ami kiváló tapadást és gördülékenységet biztosít. Fizik bandázs van a kormányon, és fizik nyereggel érkezik gyárilag. Ezen kívül pedig, hogyha hosszabb túrákra vagy bikepackingre mész, akkor rengeteg táskát, kiegészítőt tehetsz rá, hiszen nagyon sok gyárilag előkészített furat található a kerékpáron. Az első kommentben megtalálod a kerékpár linkjét, a bringát pedig keresd országos partnerhálózatunkban.